Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Revelio. Mindig ezt nyomom meg a térkép helyett. De nekem most ide kell mennem. Végre megengedi jelölni. Miért nem enged rámenni ezt zöldre? Ja, meg kell nyomni. De ide nem mehetek? Ne köcsög. Haj, de szép. Always feel quite safe. This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something. Most szivattok? De szép! Most mégiscsak megnézném, vagy mi? Na mindegy. Mindig ezt nyomom meg, úristen, én nem javulok. Ide akarok menni. De ezt nem kell megnézelni. Nem kell ezzel semmit csinálnom? Jó. De nem látom. Kurva közel vagyok, Somi. Nagyon mentem. Kell vele csinálnom valamit? Egyébként mondjatok csak. Ja, de akkor tovább kell most mennem. I could just have a butterbeer from the Three Broomsticks right now. I still don't get it. Don't worry. Never mind, buddy. Na jó, hol tűnt a bolond nő? Enne pár kérdésben. Vele, hogy hello? De mondtam, hogy nem mondjátok el, hogyha nem mondom. Köszönöm szépen, Kivi, hogy valaki figyel arra, hogy... Mit? Hogy... Ja, ezzel nyitom meg. Szia, Dagobert! De tényleg ki fogom tiltani, aki spoilerezik. Szeretnék én is rájönni a dolgokra, én szeretném. Értem, hogy kijátszottátok, meg túl vagytok rajta, de én is szeretném kijátszani. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Most sem is figyeltem, amit mondod. Mindegy. És ezt nem tudtam megcsinálni, csaj. Az oké, hogy előre ezt csak nem szeretem, hogy elmondják, mert ennyire elmész moziba, én meg elmondom, hogy ja, a főszereplő meghalt, tehát hogy nyilván te is meg akarod nézni. Úristen, ez tetszik. Járnék valaki moziba? Igen. Ja, hogy menni is akarok, nem sokára. Kicsit hiányzik a mozgás. Nagyon tetszik ez, oké. Forrásként. A little treat for your auntie.
Nem, randira már nem hívnak az emberek. Class, Azt please vettem welcome észre, the newest mindenki rose in csak our írogatni akar, garden. meg csetelgessük, mint az óvodásokra, meg nem is érek rá. We do look forward to growing together. De elhívni nem hív el senki. How thrilling De it most is to már have everyone back nem is together érdekel. again. Rájöttem, hogy nekem már van This year will be szerelem, filled with azt akarja. enchantment and Most csak azzal excitement, fogok but the foglalkozni. most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now Igen. then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ja, ki kell húznom. Nem is ilyen a hangja. De magasabb hangja. Quickly! Place your mandrake in the new Az is visít, de még nem rakott. countdown for us! Köszi Norbert, az 500 kipnek. Cuki vagy. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Köszönöm. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Aranyos. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. The best time to plant a seed Én is tudok last neked is season. köszönöm. The second best time is now. Nem is tudom, hogy 10-szer viccet, igen, köszi. De nem vagyok 160 cm alatt. Cuki vagy, köszi. Igen, de nem akarom, hogy semmit megmondjatok. 163 vagyok. Dagobert, pontosítsunk. Szóval akkor mondjatok valamit. Tehát megkérdeztem, hogy kell-e valamit csinálni a tükörrel. Mondjátok azt, hogy kell. Pont. De mondjátok azt, hogy igen, meg lumosz. Ha nem kell valamit csinálni a tükörrel? Yes, Igen. Professor. Ha nem jövök rá, akkor jó, Well mondjátok done meg, milyen with your faszom kell mandrake. csinálni, mert They fellövöm can be valahogy. rather difficult És to mondjátok, get a hogy grasp lumosz. of. Ezek a játékszabályokban nem vagytok jó. Mi? Először is nagyon kis apát. Mandragórával elég nehéz őket megragadni. Élveztem. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see, how Yeah, to you're balance right, my sure. star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Nem mindent lehet amúgy kiválasztani. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. Megettem az összes. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch Nicholas, out? köszönöm a 100 Introduce you kicsit, to nagyon a aranyos vagy. different sort of flora, the Chinese chomping cabbage.
you'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Én el fogok felejteni visszajönni ezére. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Gyere tesó. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Legalább megszokottam. Lajosom, köszönöm szépen az előfizetésedet. Szervusz. Májba levele. Really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, Tudjátok, hogy dropping a kura dragon sokat skull on költöttem, és someone nincs during a pénzem. fight. Jól érzitek? We've Gryffindor. Na, sokba került. Ez az Home új of the Chinese chomping cabbage. szobaprojekt. Csóró vagyok. Grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. És az, hogy minden héten járni fogok énektanához, 1 óra 10 000 forint. Igen. Nagyon drága, de ahogy megkérdeztem többet is, és mindenkinél annyi. Tök durva. Ebben az elvélt ez. És ezzel mit csinálok? Albergám, köszönöm. Nektek már volt fizu. Szívek. Hát már annyira beszélt, nem tudtam, hogy te hozzám. Szóval te. Na, itt most mit kell csinálnom, gyerekek? Ezt ki kell válaszolnom. Jó. Igen, és akkor most szegélybe. Aztán meg. Tökömet csinálok ezzel. Hoppá! Nem értem. Jó, akkor most azt mondom nektek, hogy támad meg a gyakorlót egy kapfogókáposztával. Támad meg a fámat egy kapfogókáposztával. Jó. Megtámadnám én. Ennek köszönöm szépen a tisztábbit ismét. Melyik a kapfogókáposzt? Ja, ott van, hát de miért nem megyek rá el? Menj már a kapfogókáposztára, könyörgöm. De... Szeretnék arra, azt szeretném. Jó, most végre kapfogókáposzta van. Look at that! I'll show them anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did say that they left the honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba-tubers and bouncing balls. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone. Well, imagine that wasn't a dummy.
Tommy. Nem azt mondom, hogy nem lehet egyedül boldogulni, de képzeld el, hogyha nem egy bábú lett volna. Persze, de csak egy bábú legyek flagma. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Holbergen, köszönöm a 45 Shiba Inu. Nézd, kösz, Norberg. Mindig a Svájc. Hát én nem begyűjtök kaktuszt, nem vihetek? Én kaktuszt akarok, mindig a kaktuszt. Jó, akkor nem viszem el. Dankas. Húval igazad van. Bocsánat, most azt szeretném lecsekkolni, hogy most a 6. színnél a hype alatt nem állt meg 68%-nál, most hogyha 69-en lenne, azt mondanám, hogy ám legyen. 68 még nagyon csicska. De mindegy, ti tudjátok. 7 év rossz szex. Ha 68-on hagyjátok. Rám nem vonatkozik, csak rátok. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Akkor meg... Hány perc még 2? Ilyen kevés idő telt el. Beszélgetek. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see Hogyha a any 6-os bite szintre marks eljutok a or 9-et, missing digits. szintig, azaz 69, As you do seem to be és quite akkor green mindenkire fingers. 7 év csodás Oh, szex. I'm eager to see Ezt your most skill in mondták the soil egyébként. continue to blossom. Kösz, Kokó! Jó, mivel úgy tűnik, hogy elég szülött fő, kíváncsian várom, hogy a talajban való jártassága tovább élet. Nagyon érdekelnek a növények, nem merem ezt mondani. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Igen. Észrevettem. Nikolász, köszönöm. Most így úgy néz ki így az értesítés, mint egy ilyen... Csak úgy lennék a fantáziát. Engem most érdekel a felejtő bőve, az előző 90 percesen elfelejteni. Amit az én streamet? Most ez egy kicsit rosszul esik. Ha még egy ilyet mondasz, és úgy megdolvak egy kapogó káposztával, hogy csak pislogsz már, mint halaszatyorban. Csak már Andris 90 perc megy a stream, azért mertem magamra venni. Köszönöm a 100 bitet. Szerencsét, mert nincs gondot. Ez kész van már? Jó, hát itt maradunk. Vannak véletlenek. Nincsen véletlen. Persze, hogy jobb a kedvem Dankas. Kedden túl sok teendő volt, és kicsit összecsaptak felette a hullámok miatta. Majd mondta is, hogy kicsit vigyeredtem az autóba hazafele. Somi, köszönöm a subgiftet. Kipi számára.
Szia Zsolt! Cassidy Remizó van, holnap találkozom a vegaszosokkal. Anyás. Ma pedig ugye hát ja, Zsolt csak azért írtál, mert kaptál egy tábot. Táb nélkül is írhattál. Most meg is sértődtem. Megint ezzelik a malamat. Ó, nagyon-nagyon szeretnék már kasszizni, amúgy rájöttem, hogy van egy enyhe függősége, mármint, hogy nem úgy, nem rossz értelme a függőség, csak úgy már hiányzik. Főnix madár! Hasonló, hú. Nagyon szépen köszönöm Apply előfizetésedet. Egy angyal vagy. Kis angyal. Én meg ördög vagyok, az a helyzet. This looks like the location from the painting. Shouldn't that be Aura's or someone from the ministry Ah, guarding this the is the school location after of the the incident in painting. Hogsmeade? Akkor itt most valamit figyelnem kéne, és most az a baj, nem tudom, hogy... Szoktam szép passzarintani? Jó, hogy írtál már megint? Úristen, de már beszéltük amúgy, Wallis, hogy te valami csípódot tudsz a kaszinókon, ilyen nincs. Hát szóval egyenesen magyar válogat. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Olyan szimpatikus ez a fiú. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Alapanyagok összezúzása. Please be meticulous when adding powder to your potions. One Nem errant zöld a sneak haja. could be disastrous. Csak a fény, a... Várjatok. Milyen színű legyen a haja? Mondjátok meg ti. Jó, intézem. Hát akkor pink legyen? Jó. Tehát olyan állítom egyébként az asztalom színét, ami erre akarok. Lehet én nagyon kék is. Legyen akkor ilyen. Ez illik a hangulathoz. Black Boss, thank you for following. Egy csípetnyi boszorkányfű. Bocsánat, figyelek közben. Szia Taylor. Tohonya, turkali hozzáadása. Átcsépeltni száhatát. És készen. Tohonya turkali hozzáadása hozzáadtam. Megjegyeztétek? Ilyen egy full pink haja, hát szerkeztetek meg. Biztos van ilyen program. Cukor! Só! Nincs péterpió! I see most of you have not forgotten how to stir. De otthon professzor véletlenül a kocsmariba kevert még egy alkotóelemet. Not an easy potion to brew. Well done.
And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, Sikerült, de... you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. Coco. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Ai láttam. Kókó sajnos, de... Ebből more baj lesz. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going... Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes, we met in the corridor. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an endurance potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. 12 óra stream plusz iszogatós. Álljatok le. Álljatok le. Haragudj, nem tehetem. I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. I'm afraid I can't help you. I understand. I'll sort something else out. Megijedtem nagyon. De mit kell beszélgetni? I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure. Amit el fogok felejteni. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Szia, Busa! Jó! Sziasztok! Ezt ilyenkor tud ilyen hangsúlyal írod, ugye? Náluk te fogadsz mindig rosszra, Andris. Ja persze értem, de az előtt szoktam nézni, mert nyilván nem minden szót értek. Karkszor, köszönöm szépen a brackroratést. Hoppá. Láda. Húha, ezt akartál, ezt a tollat. Biztos nem adom oda neki, kurva jól lesz ki, enyém. De most várjál, beengedett engem az irodájába, hogy meg kifosztok, beengedett a tanács irodájába, hogy meg kipakolom az egészet. Hogy nem kodozok, Tomi?
Harry Potter játék. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Na, megint nem rakjak néha, mindegy. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it. Ajaj, baj lesz, ebben van-e baj lesz, ez nem jó szerintem. Nem rossz gól. Well done, Gareth. Ki bizony. Ebéd tanácsot What adhatom. now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. Miről? That'll be points from Gryffindor. Again. Na, elveszem ezt a cuccot. Na. Uram. I brewed an Edorus potion as you asked, Professor. Glad you managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Weasley speaking with you earlier. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. And you can keep that Fwooper feather. This time. That'll be all. Látjátok? Megtarthatom. Az a fasz majd el akarta lopatni I velem. think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. De akkor nem főzhetek több mindent? Úgy főzögetnék még. De más nem is tudok, mi? Ez kell nekem. Tomonya, turkalé. Hangos a játék a hanghoz képest. Ami rosszra van állítva. Így jó. Jaj, szakát, babe, szeri... Így jobb. Na. Ne. Tényleg elfelejtettem azt a gárét. Hú, de várj, nem tudom, az hol van. Nem itt kell találkoznom a csajjal. Én megnézem. De ott voltam az előbb, találkozom kell az a csajszival. Ja. Ezt tudom, hol van. Nem mindig működik kontrollerrel. Ezt megszoktam. Valahol itt? Ez hol van? Nem mondjátok meg. De rossz voltam belül van, nem? Üldetések.
Hát megvan, kell, hogy legyen jelölve a térképen, hogy nekem hova kell menni. Lehet, már tényleg fáradt vagyok és nem vettem észre. De itt nincs ott, hogy hova kéne. Itt sincs sárgával jelölve semmi. Nem, valahogy, mivel nagyon mixelgetem, nem mindig érzi, tehát hogyha most rámegyek itt valamire X-tel, azaz A-val, akkor nem érzékelés igazából. Ja. Kapitolátus, úristen. Köszi, Bernam. Na, tehát nekem most ez a csajszi kell. Alsó Rockfield. De ez nem egy másik hely. Mindegy. My robes are going to reek from that. Ó, amúgy kicsit álmos vagyok most. Aha. Ó, igen. Sétálni akarok. Tudom, hogy kell gyors kenyóval menni. De nem akarok. Szemek most. Ott volt egy izé. Nem? De. Látjátok, ezt nem vettem volna észre, hogyha nem gyalogolok. Fáradtnak tűnt. Ez annyira szép itt. Vártok, nagyon messze kell mennem, mert most megnézem, hogy miért akarok én itt futkorázni. Hülye vagy? Most hova megyek? De ez a világ térkép, nem értem. Meggyalog. Nagyon jó volt a stúdió, Rupi. Szia, Nomi. Pedig nagyon faradt vagyok, bocsánat, nagyon durva ez a hét. Micsoda? Minden oké. Egy kicsit álmos vagyok. Úgyhogy nem leszek ma sokáig. Most tényleg nagyon... Pont, hogy a Barni megkérdezte, hogy fáradt vagyok-e. Akkor realizáltam magam, hogy anyád, amúgy nagyon ki vagyok. Nagyon koncentrál. Tehát nagyon koncentráltam már erre az éneklős dologra. Tehát vagy begyűjteni? Ez hogy kell? Ez is szét kell törni? Szóval, hogy igen. Nagyon koncentráltam már az éneklős dologra. Korán keltem. Este is ugye gyakoroltam. Aztán reggel felkeltem 8-kor. Szintén gyakorolni. És nagyon sok mindenre figyeltem. Inhaláltam közben. Gyöméres cukrot ettem. Nem én választottam, a süveg választotta nekem. Ezzel holdkő, mennyire menő. Dani, köszönöm szépen a követést. Már sem mit mondtam igazából, össze mondom mindent, aztán... Ja, már felvettük a közös zenénket
egy DJ barátommal, és nagyon jó volt. Csak ugye nyilván nem vagyok énekes, most csináltam ilyet először. Nem szoktam stúdióba énekelni, úgyhogy szokatlan volt, mert olyan idegesített, hogy hallom magamat közben. Aztán alig tudtam tőle elvonatkoztatni. De ettől feltétlenül nagyon... Ridi, ne haragudj, nézd csak ide, a ház választott engem, csak mondom. Hoppá, hát most nézd meg, haha. Mardekár. Szóval igen. Júj! Hello! Van itthon valaki, ha-hó? Ez mi? Ennyi pénz volt csak benne? Szomorú. Óre! Csak látod, hova tartozom. Itt mi van? Piton a legjobb barátom. Mit akartam mondani? Igen. Egy-két hét és szerintem meg fogom tudni mutatni a zenét. Nem tudom, nem rajta múlik nyilván a dolog. De izgatottan várom, lesz hozzá klip is. Azért még idő. Kölcsönkértem csak. Ami messze nem tudtunk volna találkozni, úgyhogy esőbe járunk. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. Nem 2 hétig, de mire megcsinálja ő a hangokat, ő csak megcsinálja, összerakja a hangokat, minden a felvételt szépen, utána azt még visszaadja az Edináiknak, és ők még összerakják a verzéket, meg az egészet, mert amúgy 2 verzió van, és még nem tudjuk, hogy most hogy legyen, úgyhogy ezt még a producerek fogják megcsinálni. They want something that Professor Fig and I found at Hát én is kíváncsi leszek. Nagyon menő Just before we lesz. came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the Remélem dragon jó attacked lesz. our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. Persze, hogy lesz klip. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are Nem lesz ilyen, threat mondtam, hogy to ilyen both of izéklipet us. akarok. To all of Au. us. Which is why I wanted to speak to you. Én csak azért most játszom velem, most van rá időm. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow. YouTube-on is fel lesz ilyen. Both of you have inspired me to Meg take remélem a stand of Spotin. my own. Ezt majd meglátjuk. Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new Egyébként home. közben egy másik DJ barátommal pedig elkezdtünk egy másik zenéről beszélni, úgyhogy ez nem lesz az utolsó, ez csak az első lesz. De ennek is lesz majd egy bulisabb verziója, amit szintén egy másik DJ barátom fog fel remixelni, és vele találtunk ki még egy másik koncepciót, úgyhogy majd azt is megcsináljuk, de azt majd civel később. De ma már beszéltünk róla. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in Én league is with nagyon Harlow. várom. I Köszi had Párla a heard they követést. were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but
perhaps understandably, would not discuss details with their students. I overheard some of Rookwood's lads talking about a poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit. Try to get the evidence that officers sing and most azért minden héten járnék a kinéktalához, hogy stabilak legyen a hangjaim, de már mondom 3 alkalom után is érzem, hogy jelentősen könnyebben énekelek így. Könnyebben jönnek ki a magasabb hangok, és ez még csak a kezdet. Azt mondta, hogy ő az élő példája annak, hogy ő 3 év kőkemény gyakorlással mennyit fejlődött énekhangban, tudásban. És mondta, hogy megtanít nekem mindent. Jaj. Hát ez? I never thought Ramrock's loyalists would... Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. Nem hiszem. You'd best look elsewhere for Nem wins. mernék I've nothing to sell now. elindulni. I never thought it'd come to this. Azért sem bizalmam. Ramrock and his loyalists will spare no... Nem tudom, egy év múlva hova jut a Ramrock has no hangommal, patience majd for visszatérünk goblins who rá. won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Fogafestő? You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ramrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. Igen, jól mondja Geri. Jó, nem akarok többet kérdezni. Hálálom, kismalom. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve Amúgy kéne 2 them. száp, hogy kerek legyen a szám, a triggeleri, aztán Slim though the chances may nem be, rosszból. I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Na, most, bocsi, most már It bánom was nice meeting idejöttem. you. I wish It it was had been not many better years. circumstances. Ott mi ez a pénz jel? Ott találok pénzt, mert kicsit csóró vagyok. Hello. Itt tudok eladni? Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Van itt valami pletyka? Any whispers going about the town? You may have noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the 2 Hogsfields. Better than most other places too. Nem tudok. Miért nem lép rá arra? Ön Can kicsoda? you tell me a bit about yourself? Oh, let's see. És te ki vagy? Well, I am Lower Hogsfield's preeminent potioneer. But I was once a lowly Hogwarts student like you. In fact, I'll give you the Hogwarts discount. It's the standard price. My price is a low. Nikolász, köszönöm szépen a számgiftedet. Luminak. Lumira király. What do you have for sale? Nézzük. Hát én neked tudok főzni, fasz. Piócalé. Ezért meg tudom gyűjteni. Nem veszek semmit. Szülinapod van és nem is mondod? After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Igen, jössz már kerek. Kerek lett az életem. Kék lapos sapka. Thanks for the gift sub. Hi, unoka. Átkutatá... Miért csak ilyen kis pici összegeket találunk? A csirkét mi nem lehet megsimogatni.
Tiszta gáz. But Mummy... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home. Ó, ezeket milyen magamra veszem komolyan. Abból vettek egy keveset? Nem. Ó, egy seprűt nem vettek el? That's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Isten éltesse, de te ma azt Why don't you napod. do some more drawings for me? Very well, Mummy. Megyek tovább, elegem van. Várj, arra kell menjek? Kittike, köszönöm szépen, hogy bekövettél. Ó, Isten éltesse. 23 a szerencse számom. Happy birthday to you. Szia Makko. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Most ez megy a fejembe, fellökjelek a csokkönyvet, de ügyek. 2001, most elmosoltam egy könycseppet. Öreg vagyok. Öreg vagyok. Öreg, mi van itt? Nem értem, hogy ez mi. Most itt mit kell csinálni? Izé van. Tudtam én. Csengettyűs. Ez egy jó év volt. Hát neki is jó év volt, megszületett. De meg, hát is csak leérettségiztél. Na nekem az nem kell az a pók, hülye. No, ezt nem. Past the ruins. I'm on the right track. Én nem akarok legyőzni pókokat. Kulcs, tüstente nem kell. Egyébként sötétedik, én pedig itt császkálok egyedül. A Sebastian ilyenkor hol van? Megkérdezem. Tehát nem kéne neki így... Encampment. This must be it. Ja, megyek oda. Bocsánat. Hogy elhaladozok. Looks as if there's more than one way to... Anne will regret not joining us. He doesn't come round now, he'll be made even more of an example. Mi van, köcsög? De hát nyomtam azt a szart, bazd meg. Jaj, meghaltam, bocsánat. De ezek nem számoltam most azon, hogy itt ekkora csatákba kell... És mi ez a lepedő rajta? Hogy érted? There's more than one way to enter. How many of you are there? Protego! Incendio! De nem megy rá, izé. Nem értem. Soha nem, de megnyomom a védekező gombot. Nem jó, most laggol.
Esküszöm. Szia, Kara! Ez nem vagyok elég hozzá. Somi, elég vagyok. Álljál le. As if there's more than one way to enter. I've been fighting since before you were born. You can't stop me. Easily diverted. Victory is ours. Nem áll, és akkor nem tudok bejutni, itt mert máshonnan kell mennem. Én le tudom őket győzni. Én leszek az első, aki a játékban ezt le tudja őket győzni. De mi? Most Somi, úgy érted, hogy ezt nem vagyok elég? Nem vagyok elég? More than one way to enter. Értem, hogy máshonnan menjek be. De... De én nem akarok bemenni. És attól le tudom őket győzni. Én más... Jó, mert menjek a izé után. A sárga után, de... Simán lemegy, Rebi, csak 3 szinten magasabbak nálad. Köszönöm. Most nem rosszból, de én most... Hova a egyinges úristenbe megyek? Most visszavisz engem ugyanoda? Egyébként most itt kicsit engem megkevertetek. De nekem oda kell bemennem. Most. Ne próbálj meg még egyszer, de oda jelzni, oda kell mennem a lila. Biztos nem menjek oda? Mi csak egyet, megölök. Kicsolgatom őket. Meghaltál már, bazd meg. Not quite. All of that is left. That was meant for me. You won't stop me. De nem nyom. My hand. Nem akarok meghalni. Igen, jól viselkedik a kis évácska. Most már kicsit tanulmányoztam, csak nem tudtam levideózni, mert nem is voltam itt fogónítva reggeltől stream kezdés.
Ne, azt mondod, hogy előről kell. Nem teheted ezt. Nem teheted ezt. How many of you are there? An intruder! Gyertek, faszomöccsék. De gyerekek, azt mondjátok, hogy előről kell kezdenem, mert én elbőgöm magam. I've been frightened since before you were born. Last time you easily diverted. Menjetek pöfetek, genyók! Nesze pöfetek, gombóc! Csicska lelkű! De ez megint betalált? De... Ne segítsetek, semmit mondjatok, meg lesz. Pirosra piros skill. Tudom, de annyi minden van a fejemben. Looks as if there's more than one way to enter.